dupla hagymából is. Ismét egy kis zsír. És akkor jön a következő burgonya réteg. Igen, és akkor eligazgatom. Úgy. Így szépen. Zsír. Só. Hagyma. Jó sok hagymát teszek. A szalonna. Ismét. És akkor jön megint a krumpli. Így. Zsír. Só. És a maradék szalonnából egy pár darab a tetejére még. Így is akkor megy a sütőbe 235 fokra. Egy picit csilit szórok még a tetejére, mert én azt szeretem, de elhagyható. Kezdetben meg szoktam takarni a tetejét, hogy egy kicsikét párolódjon meg, és utána fogom levenni. 10 percig legalább, 15 percig ez alatt fogom sütni. Elkészült a szépséges tepszis krumpli. Elkészült a finomság. Tejföl. Wow. Jó étvágyat kívánok! Köszönöm, hogy megnézted a videót. Örülök, hogy itt voltál. Nagyon ajánlom, hogy kipróbáld ezt a receptet. Tényleg minden van otthon, gondolom neked is, ami ehhez szükséges. Úgyhogy köszönöm a figyelmedet, jó egészséget, szervusz!